Sziasztok srácok, lányok! Én Dávid vagyok, és a mai videóban, vagyis Shadow XP vagyok, ez az új nevem, és a mai videóban Minecraftozni fogunk, és egyedül megint egyedül fogok Minecraftozni. Kijöttem a Travel Chamberből, és a mai videóban látjátok szerintem, azt a kerítést folytatni fogjuk. Nem ígérem szerintem, hogy teljesen be lesz kerítve, de megpróbálj. Szóval akkor építsük is meg. Na szóval ebbe a ládába, amúgy ezt is fogjuk folytatni, ezt a házat. Ebbe a ládába beletettem az alapanyagokat, amik kellenek. Pontosan ezeket beletettem, szóval ja. Ezek kellenek, szóval akkor menjünk is oda, és kezdjük el. Szerintem amúgy ebből a videóból, hát nem biztos, hogy csak ezt fogjuk csinálni, mert unalmas lenne az egész. Szóval akkor letesszük, és akkor el is kezdjük. Előveszünk kerítéseket, és akkor hups, és akkor ezt fogjuk csinálni. Ha nem lesz elég, akkor még el kell mennem alapanyagért. Mert hát nem tudom, hogy elég lesz ez amúgy. Tudjátok mit? Mert ilyen téglát szereztem, ehelyett ebből csak 64 van, ami azért átváltoztatjuk. Szóval akkor 1, 2, 3, és kéne rá most egy fél blokk, ami nincsen, de ne teremjenek rá a szörnyek. Úgy így be lehet jönni, nézzük meg. Itt jön, és így nem. Így se lehet, jó, nem lehet. Kell ilyen fél blokk. Jaj, nem lesz sárkőrboxba. Akkor meg a húsomat beletesz. Ez most úgy se kell. Tetszene nem. Igen, rátetszett. És most folytassuk ezt. Addig folytassuk, amíg késő lesz, vagy nem biztos, hogy addig folytassuk. Szóval már elkezdjük a kanyarodást. Itt ezt a házamat
nem fogom bekeríteni. Ez ilyen kis azért, mert úgyis később megcsináljuk, szóval most nincs kedvem. Úgyis srácok, úgyis következő videóban úgyis tudjuk folytatni, szóval ide csinálunk egy oszlopot. És akkor nem ide. És akkor mehet is. Jó, az elég fura lesz. Így lesz. De na, most mindegy. Amúgy bocsi srácok, hogy azt mondtam, hogy timelapse, de amivel videózok, azzal most nem tudom megvágni, mert nem tudom, be van szarva az applikáció, de ezt még szerencsére tudok videózni. Szóval ja. Jó lesz. Most elkezdem a kerítést. Én nem igen fogok nagyon oszlopokat, mert nekem nincs kedvem. Még ma felveszek egy videót shortsban, megígértem nektek, szóval ja. Szóval most már lesz, és ez a csirke pont ide, ezt csukjátok be a szemeteket, jó? Nem láttatok semmit. Jó, erre nincsen semmi véleményem. Itt ezt nem is tudtam, hogy ilyen ez. És így lesz fél blokkal. Erre el is fogyott az első stack kerítésünk. Szóval ja. Hogy én még falusikon kívül szeretnék valamit. Hát nem tudom. Például, ha ezt a sorozatot kimaxoltuk, lesz egy új sorozat, és ez nem tudom milyen legyen amúgy. Szóval ja, én itt tervezgetek a háttérbe. Jaj. Jó, így. Így. Amúgy srácok, azért van 0. nap, mert ugye én ezt bekapcsoltam, itt a legőeket. Itt van, itt lesz, hogy mindig napa ugye be van kapcsolva. És ez mindig be van kapcsolva most már nekünk. És ez nem tud
játszottuk Edvarddal, meg én sem. Hogy ez visszaszámlámolja a napokat. Szóval, bocsi, amiért volna napom, most kapcsoltam ki. Most jutott eszembe, szóval, ja. El is fogyott a másik stack is. Nem hiszem el, Hiszem el, hogy nincs körítés, de van. Ez is kamera el fog fogyni, és vissza kell mennem. Jó, ez semmi. Jó, csak egy stangra volt. Hát, jó. Szerintem most meg vagyunk egy nem kicsi részével. Itt van a kis akváriumom. Na jó. Bocsi srácok, hogy ez ilyen unalmas rész volt. De ez ennyi volt ez a videó. Mégis srácok, a következő videót, amit felveszek ma, az jobb lesz. Az jobb lesz. Csak még nem tudom, mit tervezik. Lehet egy más, nem ebből a világból lesz, hanem valamiből másból. Szóval, ja. Na szóval, várjatok. Na szóval. Ha tetszett nektek ez a videó, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel. Én Dávid voltam. Sziasztok! Miért nem lehet ütni?